tovább. Hazugságvizsgálókat kapnak az ATM automaták Oroszországban. Helyes. Képzeljétek el. Helyes. És Beszélni kell? olyan hitelbírálatra vannak kitalálva egyébként ezek, tehát nem csak arról van szó, hogy te fel is veszel pénzt, hanem akár hitelt is kérhetsz, és nincs az a többnapos macera hús. Давай, дай мне 20 rubljov. Igen, és olyan módszerekkel dolgoznak az ATM automaták, mint amikkel annó a KGB, tehát ugyanaz a hazugságvizsgáló rendszer. is. Várjál, de mi az? Nem, a Be hazugságvizsgáló. kell tenni az ujjamat, és letépik a körbe. A fejedet is egy kalodába. És egy satúval szorítják a fejem. Nem, hangfelismerő szoftverrel szerelték fel. Ez az. És odalépsz az automatához, egyrészt üdvözöl. Tehát, hogyha már közelébe elmész, azt mondják... Felismer? Hát, hogyha regisztráltál már egyszer, akkor felismer, akkor köszön neked. Hey, Szia, Boros, Lajos. nem kell 30 rubel? És így van, ahogy te mondod, és hogyha viszont még idegen vagy az automatának, akkor azért megérdeklődi, hogy szeretnél esetleg valamilyen hitelt felvenni ebből És az én, mint automatából. turista, hogy tudok ennél az automatán bármit? Odaállsz az Hello, automatán. Gabi vagyok, még nem találkoztunk. Nem emlékszel. Jól néznek ki. Kecskeméten találkoztunk. Jegyezd meg a hangom, mert még visszajövök. Lóvért. És miket kérdez például? Hát ilyen szokásos, hogy van-e munkád, van-e más hiteled, valahol törlesztesz-e rendesen, van-e... De ilyeneket- Hát ezt ebből hogy tudj? Ebből mind a választ Na, tudod. játsszuk le, tessék, kérdezzél tőle. Adi. Mit kérsz? Szér? Ja, jó, add ide. Várj vagyok. Te kérdezzél tőle. Na várjál. Én kérdezek tőle? Ja, te vagy a Akkor gép, ő neki jó. kell gépnek Ebből lenni. mit fogsz nekem Bocsi, mesélni? most play hangon. Tessék. Kérdezz. Szervusz, Boris. Hello. Én vagyok az automatán. Boris vagyok. Szervusz. Szintén automata. Kérlek, csak add meg a monitort. Boris, még egyszer mondom, csak add meg a monitort. Úristen. Köszönöm. Ez volt a gén. Igen. Boris, mi ügyben járultál élén? Szeretnék egy kisebb hitelt felvenni. Hafasz. Elnézést. Már Az automata volt, nem én voltam, elnézést. Már hazudtam. Nem is automata. Jó. Ismerlek, Boris, mint a rossz pénz. Húzd az anyádba. A anyádba elmész, Boris. Ne érdekesíts fel az automatádat. Éheznek a gyermekeim. Csak add meg a monitort. Megint. De, és van beépített gépfegyver is. Nem lenne egyszerűbb, ha kinyolnám. Igen, Boris szitálvál ő. Várja, Boris, megfordulok. Most csokkold meg a monitort. Ott csokkold meg a... Ott látod. Csokkold meg a monitort. Ez egy gépi segg. Mit csinál? Hát takarodj, Boris. De ne! Hát Takarodj! tessék feltenni kérdéseket, hogy igazat mondok el. Ismerlek, Boris. Hogy ez így működik. Mi jár? Kérem, vegye elő hitelkártyáját. Igen, tessék, itt van. Tegye el a hitelkártya, vagy Vegye el! Ja, vegye el. Elbúcsúztunk. Ja, Húzz el. visszaadtad a hitelkártyával, azért az rendes. Boris, elkobozom a hitelkártyát. Ugye? Szeretnék felvenni kis egyet. Takarodjak! Lósz! Ez az automata. Tudja, hogy ez így működik, az tuti. Igen, az nem a Bocsinak van otthon ilyen automata. Szoktál gyakorolni? Kívülről. Igen. Még nem sikerült átverni, megvan fél éve. Annyira hiteles volt. Na jó, oké. Ismerlek. Mi van még, Csilla?